A kutya meg a farkas. Volt egyszer egy gazdának egy kutyája, úgy hívták, hogy Szürke. Amíg fiatal volt, és jó erőben őrizte a házat, addig etette a gazda. Amikor azonban megöregedett és elerőtlenedett, elkergette a háztól. Kiment Szürke a mezőre, s ott szembe jött vele a farkas. Mit kóborolsz itt? Kérdezte tőle a farkas. Szürke kutya így felelt. Látod, testvér, ameddig erős voltam és fürge, adott tenni a gazdám. Most, hogy megöregedtem és lassabb vagyok, elűzött az udvarából. Nehéz sor, mondta a farkas, de én el tudom érni, hogy újra enni adjon a gazda. Akarod? Tedd meg, kedves farkas, egyszer meghálálom, felelte a kutya. Hát akkor hallgass ide! Amikor kijön a gazda aratni a feleségével, és az asszony leteszi a gyermeket a bogja tövébe, légy te is a közelben. Én felkapom a gyermeket és elviszem, te pedig vesd utánam magad, és vedd el tőlem. Én, mintha megijednék, elrohanok majd, te pedig visszaviszed az asszonyhoz. Másnap ki is ment a gazda aratni a feleségével és gyermekével. A kicsit anyukája le is fektette a bogja tövébe, majd nekiálltak a munkának. Egyszer csak megjelent a farkas, felkapta a gyermeket, és elhurcolta magával. Szürke hangos ugatással vetette magát utána, még kiáltott is a gazda. Fogd meg, Szürke, vedd el! Utolérte Szürke a farkast, minden a megbeszéltek szerint haladt. Elengedte a gyereket, Szürke hátára vette, és odavitte az asszonyhoz. Volt nagy örömködés, a gazda rögtön elő is vette a cipót tarisznyájából, és vágott belőle egy darabot Szürkének. Este hazamentek, és magukkal vitték Szürkét is. Otthon kapott jó zsíros szalonnát, galuskát, kolbászt, mindent, amit csak kutya kívánhat. Szürke ettől kezdve jól élt a gazdánál, sokkal jobban is, mint régen. Egy nap nagy ünnepségre készült a gazda, óriási lakomát is terveztek. Szürke úgy gondolta, ez pont jó alkalom lesz viszonoznia a farkas szívességét. El is indult, megkereste a farkast a mezőn, és így szólt neki. Gyere este a kerítéshez! Nagy lakoma lesz, téged nem vesznek észre. Bevezetlek a házba, és pompásan megvendégellek. Oda is ment a farkas este a kerítéshez, a házban már zajlott a nagy dínom-dánom. Szürke már várt rá, bevezette a házba, és az asztal alá rejtette. Lekapott egy darab kenyeret az asztalról, majd egy darab húst, és bevitte az asztal alá. Meglátták a vendégek, és rászóltak, de a gazda megvédte. Hagyjátok Szürkét, jót tett velem, ezért élete végéig jókoszton tartom. Úgyhogy Szürke le is kapta a legjobb falatokat az asztalról, és mindet odaadta a farkasnak. A farkasnak ettől olyan jó kedve kerekedett, énekelni támadt kedve tőle. Azonban a farkas éneke a vendégeket megrémítette. Felugrottak az asztaltól, kiabáltak, és meg akarták verni a farkast. Szürke gyorsan kapcsolt, és rávetette magát a farkasra, mintha támadná. A gazda szólt is a vendégeknek. Ne üssétek a farkast, még megtaláljátok ütni Szürkét. Ő egyedül is elbánik vele. Kivezette hát Szürke a farkast a házból, majd a mezőn elbúcsúztak egymástól. Az ég áldjon meg, farkas, jót tettél velem, s én, ahogy tudtam, megfizettem. Azzal hazamentek mindketten, jól lakva énekeltek még útközben.